9. fejezet. Éj a vonzás törvénye szerint. Az vagy, amire egész nap gondolsz. Dr. Robert Schuller. A boldog jövő érdekében a pozitív tartományba kell tartanod az energiáidat, a gondolataidat és az érzéseidet. Ha azt teszed, amit mindig is tettél, azt kapod, amit mindig is kaptál. Anthony Robbins. Második fejezet. Mi vagy? A válasz energia. Minden anyag energia. Az energia követi a gondolat útját. Magadhoz vonzod a veled egy hullámhosszon reszkő dolgokat, embereket, gondolatokat és körülményeket. Minden, amik vagyunk, annak eredménye, ahogyan a múltba gondolkodtunk. Buddha. Harmadik fejezet. Ki vagy? Néha mindent el kell engedned. Nagy takarítást kell végezned magadban. Ha boldogtalan vagy, szabadulj meg attól, ami lehangol. Hiedelmeinket és berögzült negatív gondolatainkat könnyedén megváltoztathatjuk pozitív állításokkal, viselkedésbeli változásokkal, vizualizációs technikákkal, imával, elmékedéssel és meditációval. Amit az emberi elme elképzelhet és elhihet, azt az emberi elme meg is tudja valósítani. Napóleon. Negyedik fejezet. Érzelmek. Foglalkozz azzal, ami jó érzéseket ébreszt benned. Tanulj meg odafigyelni az érzéseidre. Ha maradéktalanul és mélyen átéled az érzelmédet, erőteljesebb rezgéseket küldesz az univerzumba. Érezd a reményt, az örömteli várakozást, elfogadást, megértést, szeretetet és boldogságot. Előfordul, hogy rossz kedvünk támad, ami természetes. Egyszer fent, egyszer lent, de főleg ezek nyújtanak lehetőséget a spirituális fejlődésre, ha ezeket megtanuljuk kezelni. A harag összezsugorít, míg a megbocsátás arra késztet, hogy túlnőjön magadon. Meg kell tanulni megbocsátani, főleg önmagad véget. Ha nem vagy hajlandó megbocsátani, az olyan, mintha mérget innál, és közben azt várnád, hogy a másik ember betegedjen meg tőle. Ötödik fejezet. Összpontosíts a pozitívumokra. Ha sikerül pozitív gondolatokra cserélni a negatív gondolatokat, egymás után jönnek a pozitív eredmények. Kerülj összhangba a vágyott jövőddel. A jót keresd saját magadban és másokban is. Koncentrálj az élet szépségeire. Ötödik fejezet. Jólét. Koncentrálj a szeretetre. Légy kedves és segítőkész másokkal. Ha a céljaidat el akarod érni, képzeld el és éld át úgy, mintha megtörtént volna. Hetedik fejezet. Céltudatosság és szenvedély. Nem véletlenül születtünk. Mindenkinek megvan a maga célja. Hogy rágyere, mi a célod,
Azt imával, csöndes elmékedéssel vagy meditációval tudhatod meg. Kérdőzeget mutassa meg, hogyan tudnád legjobban kihasználni az adottságaidat és az erősségeidet. Nem csak azért, hogy pénzt keres, hanem azért, hogy egyúttal a világ hasznára is lehess. Nyolcadik fejezet, pontosítsd az álmaidat. Az álmaid és vágyaid szítják fel benned a tüzet, ami nem csak arra szolgál, hogy segítségével elérd a céljaidat, hanem arra is, hogy pozitív rezgéseket sugározzon a világba. Ahhoz, hogy elérd a céljaidat, világosan és konkrétan kell látnod őket. Addig ismételgesd magadban, amit akarsz, amíg a lényed részévé nem válik. Kilencedik fejezet, élet a vonzás törvénye jegyében. Ide tartoznak a megerősítések. Például a pozitív megerősítés. Pozitív megerősítések az önmagaddal és az élettel kapcsolatos pozitív hiedelmeidet erősíti meg. Például életem csupa szeretet és szépség. Fontos szerepet játszom a világ alakulásában. Az életem teljes. Célokra irányuló megerősítések. Ezekben buzdító szavak szerepeljenek. Érezd, hogy elárasztanak az érzelmek. Fontos, hogy hidd el, hogy már megvalósult. A megerősítések legyenek rövidek és konkrétak. Nagyon fontos, hogy naponta olvasd el a megerősítéseket. Ha lehet, hangosan mondd ki. Hunyd a szemed, és lásd magad előtt a jelenetet. Képzeld el, milyen érzelmeket ébresztenének benned, ha elérnéd a célodat. Minél erősebbek az érzelmeid, annál nagyobb a hatás. Második rész, vizualizáció. Képzeld el, hogy elérted, amit akartál, és kitörölhetetlenül vésd az agyadba ezt a képet. Egy pillanatra se válj meg tőle. Ne engedd, hogy elhalványuljon. Az elméd mindent elkövet majd, hogy a képzelet valósággá váljon. Vizualizáció este elalvás előtt a leghatékonyabb. Hidd el, hogy ez a jövő már a tiéd. Nyugtázd örömmel, hogy Isten jelen van az életedben. Ne feledd, amiről sokat beszélsz, az előbb-utóbb megvalósul. Egyetlen napot sem dolgoztam életemben. Minden csak mulatság volt. Thomas Edison. Az alacsony rezgésű embereken, ha segíteni akarsz, akkor ne feledd, hogy nem taníthatod őket olyasmire, amit nem tudnak vagy nem akarnak megtanulni. Összpontosíts a jó tulajdonságaikra, és emeld ki azokat a jellemvonásaikat, amelyek jól működnek a kapcsolatotokon belül. Ne ítéld meg a negatív embereket, csupán tölts velük akkor kevesebb időt.
Ha megtanulod, hogyan közeledj örömmel és lelkesedéssel minden egyes feladathoz és élethelyzethez, azonnal megváltozik az életed. Az életed tényleg olyan, amilyen így teszed. Nagyon fontos a hála és a megbecsülés. Készíts hálanaplót. Az öröm és a hála rendszeres kifejezése még több örömöt, szeretetet és gazdagságot csempész az életedbe. Ima és meditáció. Ima és meditáció révén kapcsolatot teremthetünk Istennel, a felsőbb erővel, a felsőbb énünkkel. Minden nap szakíts időt arra, hogy elvonulj a világ zajától. Ha hajlandó vagy megpihenni egy csendes, nyugalmas menedékhelyen, tiszta tudat és belső béke mellett kötelezed el magad. Szükségünk van az elvonulásra, hogy újra felidézhessük magunkban, kik vagyunk, mi a fontos számunkra az életben, és milyen a valódi énünk. Az elme lecsillapodik, a lélek pedig megnyugszik. Helyreáll az egyensúly, és újra kapcsolatba tudunk lépni az ősforrással. Ez egy belső utazás, érzelmileg és spirituálisan is a lehető legmélyebb szintre juttat el minket. Ima közben Istenhez beszélünk, meditáció közben pedig ő beszél hozzánk. Tizennegyedik rész. A cselekvés. Ne feledd, az univerzum ellát téged mindazzal, ami a céljaid eléréséhez szükségesek. Fontos, hogy felismerd őket, és követed az ihletet, a gondolataid és a sugalmaid. Tanulj meg megbízni önmagadban, a valódi énedben. Tanulj meg bízni a folyamatban. Tanulj meg bízni Istenben és az univerzumban. Nem elég, ha álmodozol, cselekedned is kell, hogy elérd a céljaidat. Ügyelj rá, hogy a cselekedeteid összhangban legyenek a magasabb rendű törekvéseiddel és a törvényekkel. Mindig tiszta szándék vezéreljen. Te magad légy a változás, amit látni szeretnél a világban. Mahatma Gandhi. Világomban minden rendben van.